Régen elmúlt időkről, azokról a napokról, amikor fiatal volt a világ, amikor virágzott a fekete mágia, és mindenhol vadkalandok hívogattak. Azokból az időből keveset ismerünk, azon kívül, amit a legendák köde fog körül. Történetünk a Síremlék szigeten kezdődik egy meredek sziklacsúcson, a világ legtávolabbi pontján. Várjatok a csónakoknál, igenis, fenség. Kezd el, botorkány!
Ki vagy? Titus Cromwell. Titus Cromwell. King of Arran. Aradon királya. What is wisdom? Mit akarsz tőlem? We need your help. Kell a segítséged, hogy Édent meghódítsuk. Ott van a világ legtöbb kincse. Why dost thou crave my Miért akarod a szolgálatomat? Thou art a king. Király vagy. Nagy hadsereggel. Négyszer győzött le Richard király Édánban. De a te segítségeddel térdre fogom őt kényszeríteni. És én mit kapok érte? Az életed elég lett? És még ráadásul. Nem is tudjuk, hogy egy ilyen varangyos békának, amilyen te vagy, elég a hatalma. Te vagy az Istenem. Nincs már szükségem rád. Láthatod, mire képes a varázserőm. Megengedem, hogy éljél, amíg szolgálsz. Árulj el, és örömmel rothattatlak a pokol tüzében. Zúsa Delosztól. Te meg fogod kapni a királyságodat, és én meg fogom kapni, ami engem illet. Ezen mérföld távolságban Édán királyság lakója egy évszázada békében éltek. Megváltozott Édán. A rablók menhelyéből virágzó országgá lát, és ezt a bölcs és erős király tette, Richard. Richard, gyere Richard! Nem tudod megvárakoztatni a barátainkat. Mi bánt téged? Ezek a rémálmok, amelyek mindig követnek engem. Mit mondott róla Amélius? Azt mondta, hogy nem állnak jól a csillagaiak. Még nem tudtak róla, hogy Cromwell hadserege a fekete mágia segítségével kezdett utat törni a békés Édánba, és mindenhol istentelen halált, járványokat és pusztulást hagytak maguk után. Richard királynak vége. Elvégeztük. A hadseregének a fele elpusztultan fekszik előttünk. Most a varázsló nélkül is elbánunk a királlyal. És ha nem öljük meg most, amikor gyenge a varázslataitól, akkor sohasem bánunk el vele. Cromwell? Hívattál. Üdvözöllek, hősünk! Mondd meg, mit akarsz! Fáradt vagyok. Ha így van, akkor aludjál. Örökre! A varázsló segítsége nélkül is előre jutott Cromwell hadserege. Csak egy kis sereg Richard fia Távesz vezetése alatt állt még Éden fővárosánál. Távesz fiam! Segítséget hozzatok! Siessetek! Apám, ne fiam, nem szabad most beszélned. Mindjárt jön a segítség, de fontos. Az északi hadsereg el van pusztítva. Elpusztítva.
Apa, ez a fekete. Ralph Duncan elkísér. A többieket nálad hagyom. Együtt menekülje velük. Sónak vár rátok len a folyónál. Menekülj. Siessél, Mária. Vigyél magad a lapa. Szükséged van rám. Jobban szeretlek, mint az életemet, fiam. Ha meghalnék, akkor a te feladatod lesz, hogy megbosszuljál, fiam. Megértetted, Talon? Megértettem. És így történt, hogy Richard lovagjai közül a legjobbak a tengeri sziklákon a város előtt rátalálta Cromwell bandájára. Egy utolsó véres csatában megpecsételődött Aidan sorsa. Talon! Mogul! Magul, hol van az apám? Most ne törődj a királlyal. A harc elveszett. Meg kell mentenünk a királynőnket. Cromwell a gazember üldözni fogja. Tehát ez a győzelem. Apám! Ne Talon, hallgass rám! Máskor bosszod meg apád halálát. Cromwell meg fogja próbálni, hogy anyádat megölje. Meg kellett mentened, érted? A királyság jövője a kezedben van. Menjél már! Menjél! Gyorsan a csónakhoz, gyerekek! Maradj itt! Fattyú! Ne, ne! Megkímélem a lányodat, ha megkapom tőled a koronát. Soha! Segítsél! Ez nagy örültség volt! Ne! Találnotok. Csak vele gyertek vissza, el akarom kapni. El akarom kapni.
Üldözték ezt a fiút. Cromwell. De Cromwell bérgyilkosai nem találták a legkisebb nyomát sem. Talon eltűnt, mintha a föld nyelte volna el. Évek múltak el, és az új királyi birodalomban, Édánban híre ment egy fiatal kalandor felől, egy fiatal harcos, aki járhatatlan sivatagokon ment keresztül, megmászott óriási hegyeket és a tengereket járta. A hírek erről a fiatal emberről legendákká váltak, amelyekben egyidejűleg kalóz, rabszolga, tolvaj, gazember és vezér volt. És akkor néhány nappal Cromwell győzelmének 14. évfordulója előtt ez a fiatal férfi felbukkant a birodalom határán. Mit akarunk itt? Egy adósságot kell kiegyenlíteni. De Lambos a király vár minket, Maladonban, uram. Várhat. Légy nyugodt, Darius. Nem jönne rosszul egy pihenő, de remélem ez nem hiba. Lambos elveszheti a királyságát. Hát akkor visszaszerezzük neki. Boszorkány, fontos hírt kell átadnom, amely fontos lehet Csaksia számára. Kérem, hogy bocsássa meg ezt a zavarást, uram és mesterem. Beszélj, te kutya. Előkészületeket tettek, hogy Michael herceg forradalmát a birodalom ellen elnyomják, és hogy Alonét kiadják Cromwellnek. 11 hosszú évet mély álomban töltöttem, hogy Cromwell árulása miatt ütött sebek begyógyuljanak. Varázsoltam, amikor felébredtem, és most meghódítom a világot. Két nap múlva a 7. holdkelténél az enyém lesz Cromwell hatalma. Cromwell mennyasszonya. És Cromwell húsa. A tábornokai a haditeremben vannak. Utasításokat várnak az utolsó összecsapásra. Törődj vele, te! De uram, feltétlenül szükséges. Követelem, hogy teljesítsed. Vagy nem akarsz már tovább élni? Igen, parancsolom. Mondja Cromwellnek, hogy nyugodt lehet. Ha ő vezet minket, akkor szétzúzzuk a forradalmat, és hozzuk neki Alana hercegnőt, ha nem bizonyulnak hibásnak az információi. Édán városa. Ezeket a parancsokat vidd és térj vissza az embereidhez, Rodrigo. Kész kapta, kezdődik a felkelés. Igen, Michael herceg. Állat
Hercognak ide nem szabad bejönnie. Maradj csöndbe, hagyjad. Nagyon szomjasoknak látszottok. Hozzál egy vödörrel. Egy vödörrel, igen. Ha ti harcosok munkát kerestek, akkor jó helyen vagytok. Miért? Kédán lakossága nem sokára fel fog kelni. Milyen állat vagy te tulajdonképpen, mi? Nehezen felismerhető. Én sokat itt áll, hagyd békén. Folytasd. Tehát, amit mondani akartam, harcosokra van szüksége Cromwellnek, a hódítónak, és Michael hercegnek, Édán trónjának egyetlen jogos trónkövetelőjének. Hely, fogadni mennék ez a híres talon. Én csak hírhetnek ismerem, kalóznak, te hülye, ő a fekete törzsek vezetője. Minden rendben, Michael. Holnap viselkedjetek úgy, hogy megvan tervezve. Kiváló. Holnap megint az öné lesz Édán trónja, és megkapja az örökségét. A sors iróniája, hogy Édán lakossága a szabadságát Cromwell hazügyi kanceláriának köszönheti. Nekem nem kell köszönet, az igazság elég díjna. Jó ember vagy. Mostantól nem lesz kapcsolatunk, veszélyes lenne. Marcelli, ezért téged meg foglak jutalmazni. Thank you. Köszönöm. Fenség. Megérkezett a húgom? Igen, Michael herceg. Alana hercegnő ott bent vár. Alana, de jó téged viszont látni, húgom. Michael. You're late. Sokáig tartott. Now come and gyere, nézd meg. Egy terv a vár titkos folyosóiról? Honnan szerezted? Cromwell tajhája, Elizabeth, most a mi oldalunkon van. A tervet ellopta Cromwelltől. Csak úgy tudunk győzni, ha ilyen szövetségeseink vannak. Igen, de mit akar? Minden barátik királyt idehivatott. Ez nem játszik szerepet. Most beszéltem Marcellivel. Holnap kezdődik a felkelés. Mindenhol szóljál. Sietnünk kell. Alig tudom elhinni. Holnap uralni fogom a birodalmat. A korona a tied lesz. Igen, de nem fogom hordani. A korona a népé. Cromwell. Ez mi? Kígyó fésze? Csak egy kígyó van ebben a birodalomban, Cromwell. Tehát ez Alana? Milyen szép mennyasszony leszel. Menj és figyelmeztesd a többieket, őrség! Kaptunk. Nem menekülsz előlem, te lázadó. A te forradalmadnak vége. Vigyél
later, girl. Turunyommal hozzád. Így képzelted te kis ringyó? Az előbb nagy szerencséd volt, ennek most vége? Úgy fogok rád mászni, ahogyan még sohasem érezted. Várjunk csak. Egészen valóda kicsi. Hát akkor mutasd, mit van. Ne. Ne hírjeskedj már, mutasd. Tetszesd le. Ne. Ne. Kínjál, vagy leszúrlak. Ez egy buta fenyegetés. Egy nagyon buta fenyegetés. Várjál csak, mindjárt jövök hozzád. Kalika azt mondta, hogy maga Cromwell fogta el a bátyját. Mindenkinek szólni kell, hogy lefújjuk a dolgot. Jól van, gyertek most. Tessék, hercegnő. De a tojja? Hús nincs? Ahogyan akarja. Csak egy sonkát, vagy hozzam az egész tökről. Egy sonka elég lesz. Továbbadom. Ez jó bor. Nem azért vagy itt, hogy berúgjál. Hát akkor miért vagyok itt? Lehet téged zsoldosnak fogadni? Attól függ. Hajlandó vagyok minden összeget kifizetni. Ha stimmel a bér, akkor a kardom a tied. Ne olyan gyorsan. A kardom már is készen áll. Semmi sincs az életben ingyen. Először meg kell szolgálnod. Miről van szó, egy szörnyű gyilkosságról? Ki kell szabadítanod a bátyámat. És mit kapok érte? 200 talentum. Másra gondoltam. 500 talentum.
amit akarsz. De csak egy éjszakára. Mondd meg, hol van a bátyád? Cromwell börtönében. Azt hiszetek, kihozom a bátyádat Cromwell börtönéből csak egy éjszakáért? Sokat kívánsz tőlem, és keveset fizetsz. Hallgass meg az ember. Na jó. A bátyád élet egy éjszakáért veled. De azt akarom, hogy különösen szép legyél. Hercegnő, Cromwell király vörös sárkány íjászai bezárták 50 emberünket a koponya barlangba. Tehetünk valamit? Nem, hercegnő, ezekkel nem lehet már segíteni. Nem ülhetünk itt és várjuk, hogy lemészárolják őket. Veled mi van? Te segítesz? Mit képzelsz rólam? Öngyilkosság lenne, maradj csendben. Az a foglalkozás, hogy kockára tegye az életét. Kockára tenni, de nem eldobni. Mi van veled? Már fáradt a kardod? És mi a díja ennek a második feladatnak? Eleget kapsz 1000 ilyen szetre. Alig várom már az éjszakát veled. Okozod elvárásaimat. Kiszabadítom az embereket, de először meg akarom kóstolni, hogy milyenek az ajkaid, mielőtt a síromat megássom. Szemtelen fickó. Ki ő? Nem tudom. Legalább nem kell megfizetni az adósságát. Ő nem fogja megélni a hajnalt. Meneküljön a hátsó ajtón, hercegnő! Ne! Engedjetek el, ne! Akkor élve maradhattok, vagy maradjatok benn, és halljatok meg. Választhattok. Csak kevés időt adok a döntésre. Gyertek ki, lázadok, vége a forradalmatoknak. A király láncra verette a vezéreteket. Adjátok meg magatokat! Halljátok! Halljátok a sakát? Harcolni akartok, vagy feladjátok? Olaj! Olajjal jönnek! Íjászoknak, hogy gyűjtsák meg a nyilaikat. Íjászok, figyelem! A barlang bejáratát célozzátok meg. Ne engedjétek el a bejáratot a szemetek elől. Egy forradalmának sem szabad megmenekülnie. Utolsó lehetőségetek, adjátok meg magatokat, vagy meghaltok a lángokban. Vigyázz!
Silos. Az öreg Richard király legjobb tanácsosa volt. Ezért mindenki összekintette az igazi trónkövetelőnek, miután elfogták a herceget, Alana hercegnő a jogos örökös. Hogy akarja kiszabadítani Michael herceget? Csak arról gondoskodj, hogy bejussak a várba, akkor majd eszembe jut valami. És ez az út a várba vezet? Ez szerint a terv szerint közvetlenül a börtönbe vezet. Gyűjtsatok meg egy fákját. Gyertek, segítsetek! Bánni a jövendőbeli férjel? Right. Igazad van, Titus. Take me, my lord. Engedelmeskedek kívánságaidnak. Titus. Ma éjjel a királynőmé teszlek. És nem sokára az egész világ királynője leszel. És szeretni foglak, ahogyan még soha nem szerettek egy nőt sem. Én nem hiszem. Szeretsz vagy sem, a királynőm leszel. A világ semmi hatalma sem kényszeríthet engem. Még a bátyád élete sem. Elizabeth, ez nem neked való hely. Ennivalót hozok is, bor. Olyan régen ettél már, éhes lehet. Éhes, igen. De nem ennivalóra. Az új életed, mint szerető, jobb tesz neked. A hivatásom az, hogy a fiéd legyek, királyom. Hagyjál magunkra, Berdongó. Nos, herceg.
Most már megmondod, hol van Susha? Nem értem, hogy mire gondolsz. Ki vele, Michael? Nélküle lehetetlen lett volna a forradalom. Susának kell lenni a dolog mögött. Csak ő lehet az, aki engem igazán ki tud hívni. Nem értelek. Susha ezer éve halott legalább. Én magam keltettem életre. Anélkül, hogy sejtettem volna, hogy mit csinálok ezzel. Hihetetlen őrület. Nem őrület. 10 éve üldözöm és várok. Örvegi műve egy jelére. Csak bábuként használ, hogy megkaparintsa a hatalmat. A te hatalmadat, amit a sajátodnak hiszel, tényleg semmi, Cromwell. Istenem, démon van közöttünk. És ő a forradalom vezetője. Mondd meg, hol van. Akkor mindannyian meg vagyunk mentve. Én vagyok a forradalomnak az egyetlen vezetője. Ahogyan akarod. Talán nem úgy néz ki, mint egy démon. Emberi alakban talán nem lehet felismerni. De a kifejezés elárulnák, a nyomok a saká vadsága a szemében. Őrült vagy. Talán. Vagyok az ilyesmire. Gyere, segítek! Egy lépéssel sem tudok már tovább menni. Nem hagyj csatlak itt hátra. Menjék! Menj biztonságba! Gyere! Gyere, oda át, ott pihenhetsz egy darabig. Ez az egyetlen út a börtönbe? Igen, uram. Ne nevezzél úrnak. Szörnyű itt. Milyen messze van még? A rejtett bejárat a börtönben már nincs messze. Mi van? Mit hallsz? Várja, itt jön, hogy biztosítsam a menekülést. Igen, jól van. Csendet. Nem szabad, hogy meghalljanak. Gondoljatok arra, hogy itt örök vannak. Rodrigo. Hallgass, vagy meghalsz. Hallgass, vagy meghalsz.
Úgy látszik, hogy nincs már szerencsém. Én menj már az ajtóhoz. Jó van, játsszál tovább. Húzd vissza a reszet. Én vagyok, Rodrigo. Mit csinálsz itt, Rodrigo? Cromwell harcos helye bejáratnál vártak ránk. Azt hallottam, hogy holnap az ünnepig keresztre akarnak feszíteni. Várd meg a végét. Még nem tartunk ott. Szabadítsátok ki a foglyokat. Szabadítsák ki mindenkit. Melyik cellában van Michael? Egyikben sem. Cromwell kínzó kamrájában van. Szegény Michael. Köszönjük. Kelljetek fel. Még nem múlt el a veszély. Köszönöm. Köszönöm. Ki vagy? A nevem Mester Baró. Cromwell építőmestere voltam. Miután felépítettem ezt a várat, a király a börtönbe dobatott. Te építetted a várat? Igen, így van. Utána bezártak ide 5 évvel ezelőtt. Biztosak akartak lenni benne, hogy semmit nem árulok el a vár titkairól. Milyen titkok? Titkos folyosók vannak itt. Csapóajtók. Rejtett börtönök és kínzó kamrák. Kérlek, mindent mesélj, amit tudsz. Hát persze, megteszem szívesen. Uram, hallottak a börtönőrök és eltűntek a foglyok. Elizabeth, várjál itt. Ne. Bízzál bennem. Mindenkit ölj meg a kínzó kamrákban. Nem akarok köszönetet. Tedd el a tör. Mit vártál? Köszönöm, az adósod vagyok. Nem, a húgod intézi, és most tűnjetek el. Köszönöm neked. Szabadok vagytok, mehettek? Maradok. Én is, csak akkor megyünk, ha ön is jön. Jó van, gyertek. Ott vannak.
maradnék, de... Ki akar elsőnek meghalni? Én vagyok az első. Ne tegyél úgy, mintha nem tudnád, ki vagyok. Zusa. Az öreg barátod vagyok. Cromwell. Kíváncsi vagyok, hogyan védekezik egy mágus egy acélpenge ellen. Nem vagyok mágus, de szívesen kiállok ellened, öreg barátom. Ő az enyém. Ah!
kellett volna szabad beavatkoznod. Hallod? Kérem, bocsásson meg, fenség, de hiba, Krisával kikezdeni, ez az ember nem is mágus. Ne hagyja becsapni magát ez a férfival. Krisa ravasz és ördögi. Elfelejtettem már, hogyan pusztított el az íjátokat? A démonainak az egyike. Bocsásson meg, nem akartam a fenség hatáskörébe avatkozni, csak azért élek, hogy fokozzam a dicsőségét. Jó van, Marcelli. Szép harc volt. Kár, hogy nem fogjuk megtudni, ki a jobb. Nyugodtan, uram. Rodrigo. Igen, hercegem. Mi történt Alanával? Ma este hozzá kell menni a Cromwellhez. És Talon harcosát keresztre akarják feszíteni. Segíteni kellett volna neki. Ma este hozz az embereinket, el fogjuk pusztítani Cromwellt, vagy magunk pusztulunk el. Visszamegyünk a várba? Mi más tehetünk? Gyere be, öreg! Darius. Darius. Well, did you find me? Igen, a várban van, láncokba verve. Istenem, mit tett a király szajhák egyikét lopta el? Nem tudjuk. Ma este ki akarják végezni a fenébe. Rajta, hívd össze a fegyveres embereket. Rajta, menj már. Mozdulj! De nem mehetünk hozzá. Kell, hogy legyen valamilyen út a várba. Meg akarunk halni? A fenébe is. Ha meghalunk, akkor meghalunk. Elfelejtetted, hányszor segített nekünk? Itt vannak még emberek. Ki vagy? Morgan kapitány, Talon egy régi barátja. Hányan vagytok? Csak 20 vagyunk. Ez biztosan nem elég nektek. Mit beszélsz, Eric? Mindenhol mondjad, hogy Talonnak segítségre van szüksége. Ebben a kikötőben a tengerészek felen neki köszönheti az életét. Menj már! Látod, Philip, most már más kényes ki. Hívd össze az embereket. Mára, nézd csak, megint visszatért. Elengedett téged, Cromwell? Szabad vagy? Ki szabadította? Kik? Nem tudom, az életét kockáztatta értem. A cérkez fia volt a segítődnek? Igen. Ismered talán? Túl jól. Ez az átkozó titka mondta, szerez magának egy darab húst, és ehhez kiszabadítja a király szajháját. Most nézzük, hogyan tudjuk őt kiszabadítani. Elkapták őt? Igen, még ma este keresztre akarják feszíteni. Nem hagyhatjuk magunk helyet meghalni. Ki kell őt szabadítani. Fogjuk is. Hagy menjek veletek. Ismerem az utat a várba. Mondd meg nekem az utat. Kérlek, oda akarlak vezetni hozzá. Rajta. Nem kellett volna követni azt a szajhát. Hallgass, te kutya! A száraz földiek voltak, akik becsaltak ebbe a csapdába. Nyugodt légy, tengerész, vagy úgy nyakon váglak, hogy leesik a fejed. Kár, hogy köztünk vannak a rácsok, mert kiszedném a beledet. Ha kijutunk innét, akkor elintézünk tászkodott kutya. Várok rá, hogy leszámoljak veled. Elég volt.
csendben. Nem félünk tőled. Cromwell javaslatot tesz nektek. Hát jó ember. Cromwell és a jó ember. Maradj csendben, te fekete kutya. Mondjátok meg nekem, ki küldött benneteket, és el foglak engedni benneteket. Hozzátok ide! Beszélni. Tehát kivágtam a nyelvét. Beszéljetek! Amíg megvan még a nyelvetek, beszéljetek, vagy lehúzom a kicsiről a bőrt a szemetek előtt. Ez négy király érkezett 1000-1000 lovaggal, de csak 2 lovag kísér minden királyt. Jó, ha megöltük a királyokat és a lovagokat, és Cromwell elvette Alanát, elküldjük hadseregünket az egész kontinensre, és megszilárdítjuk a birodalom hatalmát. Miután a forradalmat levertük, senki sem tud minket feltartani. Hol van Cromwell? El van foglalva. Egyelőre nekem adta a parancsnokságot. Ezt fejezzük be. Szolgántábornok, a lovagjaim ellenőrizni fogják a kiáratokat. Senki nem jut ki. Jó. Rumble tábornok, ha jelt adnak, akkor íjászaim megölnek minden vendéget. Renko tábornok, maga felelős azért, hogy a királyok minden testőre halott legyen, mielőtt elkezdjük a mészállást. Mi a jel? Ha Alana kimondja az igent, azt hiszem, éden minden nemes és négy királyság urai egy csapásra el lesznek törölve. Cromwell egy ördögi zseni. Nem sokára egy férfi fogja uralni az egész civilizált világot. Vendégeinket, királyainkat, nemeseinket. A birodalmunk minden vidékeiről.
chief coming. Did you hear that balloon? Hogy megvan a birodalmunk, azt neki köszönhetjük. Ez háborút jelent. Akkor én felőlem legyen háború. Fogjátok meg egymás kezét. Pro Deus Novanoctasis, iam videtur et audius nostra verba, vide ut faces aureus quatiunt verba. Pro Deus Novanoctasis. Ut potemus et beata vivi qui, quae tibi sine terria. Melyikőtök akar az a félkesztyűs férfinak segíteni? És te ki vagy? Ez nem fontos. A férfit meg akarják ölni az ünnep alatt, segíteni kell neki. Nyisd ki az ajtót, lány, és bízz rám! Az isteneket, hogy erőt adjanak Talon számára. Egy kicsit. Csak akkor fáj, ha a csontot találom el. Akarod-e te, Titus Cromwell, ezt a szüzet Alanát feleségül venni, királynőddé és gyermekeid anyjává tenni? Igen. Akarod-e te, Alana,
Belangró flánya. Do you, Alana, te, Alana, ezt a férfit Édán királyát, Svária, Kastul, Bód, Aragon és Ibéria császárát, Lüria és Kelt uralkodóját, a nyugati hatalom északi királyságok uralkodóját. Küldet, Ura, minden, ami jó és helyes feletti Úr és Isten, hozzá menni feleségül, a szeretője lenni, uraddá tenni, és gyermekeid anyjává, az apának és a fiúnak a nevében. Kicsi a világ.
A hadsereg készelétben a hét napi távolságra innen. Várják önt. Helyes volt tőle, sejtetted, hogy történni fog valami? Csak azért kérlek, hogy magát szolgálhassam, fenség. Ha támad a hadseregünk, akkor még el fogjuk pusztítani ezeket a felkelőket. Csak egy pillanatig tart. Ez az ember rosszabb, mint az ördög. Marcelli, mégis kezdődik a forradalom. Igen, biztonságba kell vinnem magát. Marcelli, intézd el a kutyát! Fussál Alanához! Indulj! Cromwell-t várjuk. Miért? Vége a hatalmának, és kezdődik az enyém. De Michael! Michael, halott! Nem! Nem! A forradalom halott! Az enyém most a hatalom, és a kapun túl van a sorsom. Ha akarsz, akkor osztozkodjál velem, különben el vagy veszve. Különben örökre el vagy veszve. Igen. Akarom. Már régen akartalak. Te vagy az erő. Te vagy a hatalom. Vegyél el. Igazán okosabb vagy, mint sem gondoltam. Ígérd meg, hogy minden kívánságomat teljesíteni fogod, és minden parancsomat. Igen, engedelmeskedni fogok neked. Engedelmeskedik az egész világ. Alana, ne legyen előtte titkom.
most meg fogsz halni. Enyém a birodalom. Nincs veled bajom. Menj az utamból. Cromwell az enyém. Mégis van vitánk egymással. Thank you.
Why the long face? Miért ültök ott olyan szomorúan? Örüljetek, a birodalom el van pusztítva. Visszakaptátok a királyságotokat. Nem volt még egy fontos elintéznivalónk. Ez igaz. Tehát ki van fizetve az adósság, talod? És most Maladomba, hogy megmentsük Lambosek királyságát. Mit akarsz? Veletek menni. Veletek akarok lovagolni. Ha így van. Akkor társulj hozzám. Sok harc van még előttünk. A jót megtartani, a rosszat elpusztítani, és közben a szerelmet nem felejteni.